Sziasztok! Rikári vloggal jelentkezem Miskolcról, és egy kis vasútmodell kiállítást fogunk megnézni. A Simba Park nevű bevásárlóközpontban vagyunk. És itt egy nagyon különleges vasútmodell kiállítást tekinthetünk meg. Nem nagy, egy néhány vitrínből álló kis kiállítás, de tulajdonképpen a vasútmodellezés hőskorából láthatók itt modellek. A magyar vasútmodellgyártás kezdetei a két világháború közötti időre tehetők. Ekkor még a híres Märklin gyár modelleinek másolatai készültek Magyarországon, illetve azzal kompatibilis modellek. A második világháború után az ellátási nehézségek ellenére a termelés újraindult, és néhány évig folyhatott is, egészen addig, míg a korábban magánkézben lévő üzemeket nem államosították. Az 1950-es évektől az állami pénzverdében kezdtek lemezmodelleket gyártani. Ezek jellemzően magyar vasúti járművek hasonmásai voltak. Ekkor még nem beszélhetünk méretarányos modellekről, de a járművek hasonlítottak egyes magyar nagyvasúti járművekre. A pénzverdei vasútmodellek teljesen új, magyar, saját fejlesztésű rendszerek voltak. Ezek nem voltak kompatibilisek a korábbi Märklin, illetve ahhoz kapcsolódó gyártmányokkal. Míg a Märklin vasutak háromsínes rendszerűek voltak, a pénzverdei vasutak már kétsínesek, és a kezdeti váltóáramú rendszerekhez képest később átálltak az egyenáramú táplálásra. Ezekre a modellekre a magas gyártási költségek miatt nem tudott kialakulni megfelelő kereslet, így a gyártás gazdaságtalan volt, ezért 1959-ben a termelést leállították. Érdekesség, hogy az ekkor keletkező piaci rést átmenetileg az akkor még nem jellemző kisipari magángyártás töltötte be. Tóth Lajos Maszek magánszektoros vállalkozó gyártott vasútmodelleket, melyek a Märklin rendszerekkel voltak kompatibilisek, nem a pénzverdeiekkel. Időközben különböző gyárak, például műszeripari gyárak kezdtek sikeresebb vagy kevésbé sikeres vasútmodell gyártásba, így több termék megjelent a magyar piacon. Voltak sikertelen termékek is, például Stuka villamost is gyártottak, mely tetszetős volt, de az üzemi hőmérséklet miatt a kocsiszekrény kilágyult és deformálódott, egy ilyen látható ezen a képen. Később a hazai vasútmodellgyártás megszűnt, és a rendszerváltásig nem is indult újra. Ezekben az időkben jellemzően a keletnémet Pico és a Berliner TT, korábban Zeike TT termékei voltak megvásárolhatók. És akkor elhagyjuk a bevásárlóközpontot itt a forgóajtón keresztül. Nagyon érdekes kis vasútmodell kiállítás volt. Én nagyon köszönöm Zolinak, hogy ezt a helyet, ezt az ötletet megosztotta velem. Walls of Zodiac csatorna, a Zoli csatornája, akitől ezt a tippet kaptam erre a kis kiállításra, és hát megtaláljátok a YouTube-on. Ide be is fogom őt linkelni, illetve hát nem őt, hanem a csatornáját. Én nagyon köszönöm, hogy ezt a videót is megnéztétek. Hogyha erre jártok, akkor ugorjatok be, és ti is nézzétek meg ezeket a gyönyörű, régi, korabeli, a vasútmodellezés hőskorából származó modellvasutakat. Én pedig megyek tovább miskolci kalandozásaimra. Rikári voltam Miskolcról, sziasztok! Csüssz!